akkor irány Jászentandrás. Jó, tudkosan átizzadva itt számít, mi? Na, meg is érkeztünk Jászentandrásra. Sőt, már sül a vacsora. Réka már lassan végez is. Ki is pakoltunk, autó beszintezve. Hónapra terveztem a grillezést, de kurvára otthon hagytam minden más kaját. Felvágottakat, grillvirslit, egy-két zöldséget, meg nem is tudom, hogy miket vásároltam. Még szerencsé, hogy a sört. Aztán ugye tegnap este bepakoltam, különben hát most mehetnénk haza konkrétan. Van mellettünk is egy ugyanilyen Ducato áll, hasonló, mint a miénk, magyarok. Van egy jó pár telepített lakóautó, lakókocsi is, amik már évek óta itt vannak, lehet még van, ami gyerekkoromban is itt volt. Bár az már nyilván úgy is néz ki. Szépen építenek felé tetőket, jól néz ki. Itt mellettünk még nem is néztem, hogy a házaspár az magyar vagy sem idős házaspár, mellette kis aranyos lakókocsival magyarok. Sajnos a strandot már lekéstük, mert az 6-kor zár, és fél 6-ra jöttünk ide, hát még kipakoltunk, a többi így bezár, de mindegy, holnap reggel azzal kezdjük, holnap éjszakai nyitva tartás is lesz, és lesz valami, mi lesz, szívem? Valami retro party. Retro party. Hát az nekem való, nem neki. Valószínű, hogy 80-as, 90-es évek, legalábbis remélem. Itt szembe velünk holland házaspár. Úgyhogy nagyjából ennyi. Igen. És teljesen be van építve. Meg fogom érdeklődni, hogy most itt megvettek ők helyet, mert ha csak bérelnek, nem hiszem, hogy akkor így körbeépítenék, nem? Na nézd meg itt is, hát konkrét faházat húznak köré. Látod? Erdőtetővel, mindennel is minden milyen komoly. Paradisták. Na, eljövünk, megkeressük a zuhanyzót, mert ha Májának is csendes, meg kevesen vannak, akkor inkább ott, mint az autóba. Csak kényelmesebb. Ez nagyon jó kis kemping. Itt is telepített lakóautó. Milyen jó tető van húzva föl, igaz? Minden fasza. Jó estét kíván! Kedves emberek, már valószínű 30 év ide járnak. Új építésű
épületben van az zuhany, gondolom, és a toalett. Valaki nem érteni, akkor a szaroda. Igen, itt lesz neki a... A 80-as évek elejétől jártam ide a strandra, teljesen csak 2000-ig, vagy nem tudom meddig, amíg a nagyszülők éltek, meg még egy kicsit utána. De a kempingben sose voltam, vagy legalábbis nem emlékszem rá. Gyorsan, az nekem ez jó érzés. Olvasd szívem, én nem látom. Ide jövök, férfi. És a másik micsoda? Férfi WC, férfi zuhanyzó. Nézzük a WC-t először. Három mosdó, 2 szúnyog. Hat piszoár. 5. 4. 3. Piszoár. Teljesen rendezett WC-k. Tisztaság. Illat. Villant az éle kapcsolom. Itt is kis bungaló, faházak. Nagyon jó. Sampon. Tusfürdő. Szervusz. Itt csak ennyi? Hogy van ez? Hol van itt a villa? Itt. Itt az inkább. Mosdók. 7 darab mosdó. Sok zuhany. Ilyen. Na, ez itt szimpatikus. Itt fog zuhanyozni. Hát most kamera kikapcs. Na hát zuhany meg volt. Nem rossz, széles. Nem tapad rá a seggedre a zuhanyfüggöny. Hát ugye itt, ha nem akarsz hajat mosni és hajat mosol, mert ugye fix, a szélrózsa minden irányába, és hát a zuhanyrózsa minden irányába megy a víz, szinte még a plafonra is ment, sőt még itekintre a padra is. De egyébként kényelmes. Ami mínuszpont, ezek a öntapadós fogasok. Itt is le van törve. Itt is, itt is, itt is. Ez lefog nem sokára. Na akkor menjünk, szárítkozzunk. Viszont van hajszárító. Jó reggelt! 4:09. Már fő a kávém. Remélem nem borul, akkor hazamegyek. Ébredeznek az emberek, illetve jönnek újak. Éjszaka is volt, aki érkezett. Aki már lehet a medencéből jön visszafelé. Én még kimegyek itt a közeli boltba, vásárolok, aztán szerintem megyünk mi is a strandra, addig várom, hogy ugorjak egy seggest a termálba a nyugdíjasok közé. Már jövök a kóba, ezek egy-két dolgot reggelről. Jó, hajam már nem kócos. Ja, gyülekeznek egyébként, jövögetnek szép számmal. Az még csak jó idő van, csak hétvége. Nem megyek a kóba. Tegnap megtudtam a recepciós néninek is ma van a születésnapja. Ezért hozok neki valami bombon. Vagy ilyesmi. Így jöttünk jó, mert hogy kijöttök a kempingből, vagy akár a strandról, akkor itt végig kis kajálda, lángos, zöldség, gyümölcs is volt, régen játékbolt, jobbra pedig a kó. Semmi baj. Na, megnézzük a itteni kópot. Itt is régen étterem volt, nagyon régen, de lehet, az már lehet, hogy már gyerekkorom. Hát már lehet a 80-as évek végén sem volt nyitva, nem emlékszem. Minden esetre nagyobb élet volt. Itt is volt egy kis kocsma, ami szintén bezárt.
Sőt, meg most már virág volt. Hát esélyen volt, mikor utoljára itt jártam. Az biztos. Jó, hát árakat nem mondok, mert nyilván ugyanolyan, mint otthon. A klubban. Drága. Veszünk valami kekszet. Perec. Elég árok a perece. Miért is jöttünk? Ja, felvágottak ilyen. Az nyilván ott lesz el valahol. Hát mosószert nem veszünk. Konzerveket nem veszünk. Már valamit lehet, hogy kéne főzni. Vagy a strandon inkább enni. Ők is hagyjussanak egy kis bevételhez. Az a csend eszembe semmi. Kaja. Üdítővegsor az van bőven. Felvágott, az kevesebb. Valami jobb sonka kéne. Rékának, én nem bejök nagyon oda. Ezekért. Ez egy csakalom. Hoztam egy kis sütikét Zöli napjára. Ó, de Ha már együtt ünnepeljük ugyanazon a napon. És köszönöm szépen. És szerintem jól gondolom, hogy maga is 45 éves lett, mint én. Hát igen, majdnem. Jó van. Micsoda véletlen. Jó, itt Nagyon vágyott. szépen Igazán köszönöm. nincs mit. Csakalom, viszlát. De pótoltam az otthon hagyott grill kolbászt. De amit nem értek, hogy ha lehet kapni grill kolbászt, akkor miért csak csípőset, halapenyósat, ményén sima is. És nincsen, mert helyese volt ott neki, hogy el lenne fogyva. Nem értem. Na, átjöttünk a strandra végre. A bérelhető jacuzzi van, termálfürdő és az úszó medence. Gyerekként csak hideg medencének hívtuk. Ez meg a meleg medence. Ide termálban, bemenjünk szívem? Beülünk a sarokba, vagy valami. De imádtam. Csak ezeken régen ilyen volt, mindegyik ilyen gomba. Folyt is a víz belőlük, és nem tudom, ezt miért szedték le. Régen itt folyt a víz. Meg úgy emlékszem egyébként, hogy melegebb volt. Ez annyira nem. Ez annyira nem meleg. Na, hát a medence hőfoka 36-38 fok, legalábbis annyit írnak, de én nem érzem annyinak. Te érzed azt a 36-38 fokot? Szerintem nincs annyi. Nem tudom, de nem hideg, az biztos. Hát nem hideg, de nem is. Régen azért ebben, mikor belemásztunk, azért lehetett érezni, hogy forró, hogy nyomja össze a tüdődet a meleg víz, nem is nagyon, még gyerekként sem bírtam szerintem 10 percnél tovább benne, mindig ki kellett üljek, majd utána vissza. Ez most annyira nem meleg. Jó, hogy nem vagyok kisebb. Gyerekként mindig gondolkoztam, hogy most a víz a húgytól ilyen színű, de hát nyilván nem.
Bár biztos van benne, mert valahogy senkit nem láttam soha igyekezni kifelé WC-re, érdekes módon. Na hát ez van. Gyerekként, nagyon gyerekként mindig elgondolkoztam, hogy vajon Jászent, Szent András, hogy így rólam kapta a nevét, mert hogy én ide járok. De aztán így az évek múltában rájöttem, hogy nem. A Szent Andrást azt nem rólam kapta. Kellemes emlék régen, nagyszülőm, mikor itt voltak, már messziről hallottam nagyapámat, hogy beszél, magyaráz. Valakinek folyamatosan beszélgetett, órákat el tudtak itt tölteni. És akkor jöttünk le hozzájuk, és esetleg nem voltak otthon, már kim voltak a strandon. Már messziről integetett, jó volt. Mama főzte a film ebédeket otthon, a merelóba. Azt nem szerettem, mikor papa minden délután, ebéd után ledőlt aludni. Hát mi gyerekként nyilván ezt ugye nem preferáltuk. Mi jöttünk volna ki a strandra, de egyedül nem engedtek ki minket, és meg kellett várni míg papa fölébred. Hát mondanom sem kell, durván fél percenként néztem be a szobába, hogy ébren van-e már. De nem, egy pár órácskát aludt, és akkor utána jöttünk ki megint a strandra. Szép emlékek. A medence mélysége 60 centi, így Rikán csak a feje látszik ki a vízben. Reggel köszöntem a hollandoknak, vissza is köszöntek. És te honnan tudsz hollandul? Rengeteg rajzfilmet néztem gyerekkoromban, holland rajzfilmet. Hát azok szinkronizáltak voltak, nem? De én szájról olvastam már akkor is. Kettőből ez az egyik kajáldás. És kávé 300. Sarki büfé már zárva, mellette a lángosos zárva. Na, itt néztél. Itt tettünk tavaly, ugye? Gyrosz tálat, vagy nem is tudom mit. Lángost? Lángost az ott? Nem? Ott van ennek külön. Itt tettük. Biztos elkapni ott is, de mi itt tettünk. Vakond úr dolgozott. Rendesen. Tényleg laza a talaj, gyerekkorom is állandóan teli volt minden vakond úrással. Ja, igen, lángos kapható. Sajnos zárva vannak. Valószínűleg, hogy ma idén később fognak nyitni, ha most szombaton nincsenek nyitva, akkor már minek. És lángos palacsinta. Ő is zárva. Régen voltak itt ilyen betonból pingpongasztalok, és lehetett pingpongozni. Hát kb. 45 fokba állt az asztal, meg volt süllyedve. Azért voltak itt át. Ez a szemetes. Hát ezért nem került el. 1981-ben ide letették, és azóta itt van. Hihetetlen. Na ezért mondtam, hogy ő retro. Ez a strand retro. Ő is fagylaltos, már ő is nincs nyitva. Az a néni is mondta, hogy elfogy, ami van, aztán ennyi volt. Hát ez régen játékbolt volt itt, ez a fémbódé. Ez nyitva van, valami fánkos, de
állandóan ide rohangáltunk és néztünk be a naptól kiszívott játékokat, lestük tátott szájjal. Alig vártuk, hogy a nagy szők vegyenek valami szivaslabdát legalább. Ja nem, nincs nyitva, azt hittem. Itt még nyitva van. Arra se tudom, hogy ez micsoda, ez csak ilyen büfé. Jelen pizza is van. Bistro. Strand Bistro. Parancsolj. Majd később fölülünk rá. Az a kis épület ott az női férfi zuhanyzó. Hát régen nem nagyon vitték túlzásba, hullámpalából volt építve, teteje nem volt. El volt választva, talán a férfi oldal kék volt, a női oldal sárga. Tele volt lókakat, simán át lehetett látni a női zuhanyzóba. De hát nyilván ki akart volna átnézni, amikor szinte csak az idősek használták. Alul is volt egy 20 centi rés. Meg volt benne, hogy 5-6 zuhanyzó, amitből 3 szinte sosem működött. Ez volt régen a kis gyerekmedence. Szerintem még bátyám még fürdött, én már nem, mert mikor már én voltam is. Gyere szívem, arra. Akkor én voltam is ilyen kis halastavas valami volt. Egy-két hallal, egy-két teknőccel, illetve nagyon sok ebihal volt benne, és azokat én imádtam kifogni. És amit imádtam, ami teljes retro, most meg fogom mutatni. Még hozzá. És nem hittem el, hogy ez még megvan. Bár valószínűleg nem működik már. Ezek a csapok. Ki emlékszik még erre? Közepén volt a csap, amit meg kellett nyomni, és fölfelé spriccelt a víz, fölé tetted a fejedet, és itt áll belőle. Azt a kurva. Nem hiszem el, hogy még megvan. Bár már nem működik. Jó teknőst? Ott úszik egy teknőc, másik ott napozik. Lassan vesznek titeket kifelé innen, hello! Híkkását nem szeretnél? Nem. Jó. Akkor nem kapsz. Ide jövünk fel? Nem, hát ott meg lemegyünk a másik oldal. Itt a hidegvizes úszómedence már feszített tükörrel. Nyilván régen ez sem volt feszített. És a színe se volt ilyen. Ugyanolyan sárga volt, mint a termálvíz. Nyilván abból engedték fel. Étel-fogyasztás szigorúan tilos. Itt voltak ugrókövek, mind a két oldalon, ez a része mélyebb, a másik a sekélyebb. Itt lesz szívem. Te le tudsz, akkor le lehet. Itt vannak az öltözők, illetve a mellékhelyiség. Én a gyerekkoromban sem nagyon jártam, mert nyilván gyerekként a medencébe húgyoztunk. De ha mégis el kellett ide jönni, akkor nagyon-nagyon nem szerettem, mert állandóan tiszta víz volt minden, és iszonyat húgyszak volt. Most annyira nem vizes semmi, és húgyszak sincsen. Változik a világ. Itt az a másik büfé, a kemping bejáratánál van, szerintem ide fogunk jönni ebédelni. Megnézzük a kínálatot. És itt a büfé mellett kijövünk a kempingbe.
És ott is állunk, amíg megvan. Meg nem látni a bokortól. Szóval ilyen közel vagyunk. Nyilván az egész kemping nem nagy. És az is, abban is elég sok a bérelhető faház, illetve rengeteg olyan van már, amit később most megtudtam, hogy ők már nem is bédlik a helyet, hanem konkrétan megvették. Ezért húzhatnak föl rá ilyen tetőket a lakókocsi fölé, telepített lakókocsi fölé. Hát ott hátul láttunk sok nagyon komolyakat is. Itt is egy lakóautó, egy elősátor, meg 60 négyzetméter tető fölötte. Ki tudnak ülni. Teljesen jó. Már bejöttünk a strandra ebédelni, mert most nincs kedvem főzni, meg hát a kis hadd keressenek valami kis pénzszignál végén. A Réka egy győrözt állat rendelt, hát nem piskulta. Hát ebből tuti viszünk haza. Ez így kurva nagy adag. Ez finom. Rántott csirkecombat rendeltem hasábburgonyával, illetve 4 darab karfiót, de ahhoz is adtak köretet, úgyhogy hát először csomagolva lesz. És árba is teljesen. Mennyi volt az egész? 9900? 9900 forint azért a 3 adag ételért és a 2 kóláért. Savanyúság. Külön még egy hasáb, az nem is tudom, hogy az kell oda. Jó étvágyat. Mondom Rikának, hogy nadrág majd lecsúszik a seggemről, azt mondja az övéről is. Mondom, oké, de az enyém biztos nevetnének. Na, kiáztattuk magunkat a termába. Most megyünk és keresünk. Mit keresünk? Ice-N-Go. Fagyi, kis gombóc fagyi, vagy mik azok. Gyere, hát hol lenne máshol persze. Gyerekmedence mellett. Az úszómedence. Ott már az esti partihoz készülődnek, ugyanis lesz valami retróbuli. És most nem csak 6-ig, hanem sokáig nyitva lesz a strand. Reméljük nem lesz túl sok ökör, és esetleg ki tudunk mi is jönni, fürdeni. Itt vannak az öltözők, csúszdák, nem is tudom, működik egyáltalán. Biztos, mert forog a víz a medencébe. Hát igen, az gyerekkoromban itt nem voltak járdák, itt homokos talaj volt. Hát bokáig homok voltál meg minden, amit el tudsz képzelni. A nehezítláb kijöttél. Valahol még most is az, például arra volt velem szemben, ott még mindig is térkövezve. És kis játszótér, galambok játszanak. Mojito. És itt van az Ice-N-Go. Illetve sima fagylant is van. Sima fagyit szeretnél? Vagy olyan hosszú táskád? Akkor gyere és akkor elvállalkozunk. Viszontlátás. Kövi csokolom. Na, nézzük, hogy mi a választék. Sárga dinnye, biztosan. Mibe adhatom? Itt vannak a méretek. Kicsi, közepes, nagy. 60-80 grammos, 100 grammos, hát a 100 grammos sem. Jó. Túl. Baseball sapka? Ja, baseball sapka. Abba 3 íz is belemegy a 100 Jó. grammosba. És Na. minden van, ami Ami van? kint van, az igen, még minden van. Jó. Jó. Ami nincs, az le van ragasztva. Édesdinnye, Jó. citrom, banánszplit, csoki, vanília, 2 rákbőgő. banánsplitet biztos szeretnék, mert az nagy kedvenc. És legyen egy sajtorta még harmadikként. Közé tegyem. Teljesen mindegy. Teljesen mindegy. Hát egy golyó ebből, egy golyó Jó, abból. válogassam is ki. Jó, rendben van. Ráérünk, nyaralunk. Jó van, hát rendben van. Én ma annyira nem, de... Meddig még? Hát még ez a kicsi el nem fogy. És utána kész idénre ennyi volt? Hát, itt a nyár vége. Igen, végül is. Kész Lesz pénz. még, hogy még Ja, én te is? szeretem. Ja, bocsánat. Hogyne. De nekem is tessék ugyanezt, jó? Ugyanezt. Aha. Ugyanígy a kezét Ugyanígy. teszem. Jó. Kéne még árulni, hál' Istennek a
idő jó, csak hát más nem így gondolja, csak én úgy látom, mert nincsenek a strandban. Délután nem szoktak többen lenni, ugye ebéd után? Hát nem tudom, a szombat, amióta iskola van azóta. Ja. Készpénz? 2800. De régen itt volt a bejárat, ugye múltkor itt akartunk bejönni, igaz? Volt? Itt volt régen a bejáratban, itt tavaly itt akartunk bejönni. Nekem még ez volt az eszembe. Ja? Köszönjük szépen! Köszönjük, csakolom! Én 3000-et visszaadtam, ne? Köszönöm. Parancsolj szépen! Hát ugye 3 büfé van, ahol szerintem mehetünk. Az egyik az ott van a sarokban, a fehér edőny, és az már be van zárva. Van a kempingbejáratnál egy, illetve itt van a régi úgynevezett Fészer vendéglő, ami át lett nevezve, biztos, hogy le vannak festve a betűk, de azért ugye olvasható. Hát az R betűnél már elfogyott a festék, a tüzét meg bezárt, sajnos Máriában nem tudtak venni. Át lett nevezve, hát Éden büfévé, bár személyes véleményem, hogy szerintem a Fészer vendéglő sokkal jobban passzolt ehhez az épülethez. Mindig van napi ajánlatok, ma például újházi tyúkós leves és sült hurka párolt káposztával, gondolom főtt krumplival, tegnap kertészleves volt és sertés tokány tésztával. De mi nem merizünk, mert nem kívántuk a levest, úgyhogy sima rántott szeretet fogunk enni salátával és rizssel. Aztán majd fagyizunk egyet, aztán majd jönnek ismerősek, aztán majd velük megkávézunk. Na hát sima rántott szeret, görög saláta, szintén rántott szeret, rizssel. Na majd a véleményemet később elmondom. Na hát egész nap bennem volt, hogy kéne zenét kapcsolni, így azért van hifi az autóban, de mondom, mégiscsak egy kempingben vagyunk, nem zavarjuk itt a mellettünk levőket, mögöttünk levőket, szembe levőket, meg egyáltalán nem csak mi vagyunk itt. Hát más nem nagyon zavartatja magát. Hát konkrétan azt hittük, hogy lagzi van itt valahol a faluban, de nem, itt a kempingben van lagzi. Hőlegény is megy asszony nélkül, természetesen. Jaj, hát ordít a lagzi zene, ott arra. Úgyhogy azért kicsit felháborító mindenképpen. Nem mondom, hogy nem elhallgatom, de például most a strandon is egy retrobuli lesz, és már, ha jól hallani, akkor már hangolnának. Lesz itt, ki lesz itt? Cosmix, vagy nem Cosmix, mi? Mindig elfelejtem a nevét. Kerozin. Kerozin. Meg retroból előbb már jó kis 80-as, 90-es évek zenéi szóltak, de hát itt teljesen elnyomja ez a lagzi. Hát konkrétan ordítatják a lagzi zenét. Nem is értem, hogy telepített lakókocsival vannak, kő van építve, nyilván azt a placot ott megvásárolták, vagy hosszú bérleti szerződést kötöttek, tök mindegy, leszarom, nem is érdekel. Na de azért most már 1,5-2 órája ordít a lagzi zene. Szóval, hogyha akarná pihenni, sem tudná pihenni. Nem hiszem, hogy ez a magatartás egy kempingbe való. Nem? Mit gondoltok? Írjátok meg. Oh yeah! One life, baby! Szőlőségútra kellek megint! Szőlősi, yeah! Lakolt a gördő napfény az
régen. Kemping hangulat, csill a szívünk mélyén. Strandon napozunk, termában ázunk, fagyi a kézben, hollandul dumálunk. Lagzi szólt a sátor mellett, táncoltunk is egyet. Szőlőség van live, funky a lábban, szülinapom lett a világ a távban. Ismerős arcok, mosoly az utcán, ez az élet nekünk funky módra utcán. Funky módra utcán. Este a kempingben csillagos ég alatt, baráti nevetés, sztori és falat. Lagzi a háttérben, szól a trombit, ami meg csak grúvolunk, la la la. Fúj a szakszit, érezd a beatet, lakóautó hozza mindig a hétvégét. Aztán... Na hát végeztünk Jászent Andráson, sajnos megyünk haza, mert ezt is pakoltunk. Még a szőnyeg van, illetve az omnisztort kell összetekerni, és akkor irány haza. Kedves nézőink! Kezdődik az esti mese. No hát haza is tértünk el Szent Andrásról, igazság szerint most már 2 napja itthon vagyunk, de mi csak most fejezzük be ezt a videót. Pont most kezdődött egyébként a magyar-portugál meccs, úgyhogy nagyon gyors leszek. Ezt mind a ketten szeretnénk nézni. Szóval ami így kimaradt a felvételekből, a videóból, szóval a gyerekmedence, azt így most utólag vettem észre, le se kameráztam. Na majd azt pótoljuk. Illetve ugye szó van 1-2 dolog magáról a kempingről. Ugye mik a pozitívum, mik a negatívum. Hát a pozitívum mindenképpen az, hogy csendes, bár ugye utószezonban voltunk. Abszolút retro, aki falusi nyugalomra vágyik, az nyugodtan jöjjön ide. A strand tiszta, a kempingben a zuhanyzók, a WC-k azok tök tiszták voltak, nem? Teljesen rendben volt minden. Nem áradt az a húgyszag, mint régen a 80-as években. Aztán most, hogy ezt annak köszönhetően, hogy ugye utolszezon van és kevesen vagyunk, nem tudom főszezonban milyen lehet a kemping, nem voltunk, még ki fogjuk azt is próbálni jövőre, de nem hiszem, szerintem biztos vagyok benne, hogy sűrűn takarítják ezeket a mellékhelységeket. Ami a negatívum a kempinget tekintve, hogy nincsen fölparcellázva, nincsenek placok, nincs az, hogy bemész a recepcióra, kibérelsz egy 40 négyzetméteres, egy 60 négyzetméteres, hanem például most is bementem, kifizettem előre ezt a 2 napot, ezt a 2 éjszakát, és akkor, hát akkor így menjek. Mondom, jó, de hova? Hát menjek be, aztán majd ahol találok magamnak ugye helyet. De hát nincs nem túl sok hely lakóautók, lakókocsik számára, ugyanis a kempingnek, hát nem túlzok, ha azt mondom, hogy a 80%-ában telepített lakókocsik vannak, amik nem a kempingé, hanem bár lehet biztos van a kempingnek is saját, de rengeteg olyan, aki vagy megvásárolta már ott azt a területet, vagy pedig bérli hosszú távon. Komoly kis faházakat húztak, de azt a felvételen lehetett is látni, komoly kis faházakat, tetőket, teraszokat építettek, húztak föl, kerítettek el. Most, hogy ott voltunk, még valaki még ültetett is ott valamit, ez érthetetlen. És így nagyon kevés a hely. Szóval mi is úgy tudtunk megállni, hogy nyilván ne zavarjunk senkit, aránylag közel egy másik lakóautóhoz, épp hogy az omnisztort ki tudtuk tekerni, nyilván hagyni másnak is helyet, hát hogyha jönnek, de azért azt sajnálom, hogy nincs ez olyan, aki megmondja, hogy na akkor ide parkolhatsz, ezeket a helyeket lehet bérelni, van napos, van árnyékos, mit tudom én. Más negatívumot nem nagyon, ja, és hát körbesétáltuk a kempinget, nem mondom, hogy nincsen, de én nem láttam, és valószínűleg tartom, hogy nincsen olyan hely, ahol le tudod ereszteni a lakóautót, lakókocsidnak a szürkevizét, illetve a WC kazettát, ahova a kémiai WC-t, ahova ki tudnád őríteni. Én nem láttam, hogy aztán itt nem szokás, mert mindenki jár a közösbe, nem tudom. Férfi WC-be nem szívesen cipeli be az ember ezt, bár ha minden kötés szakad, akkor nyilván ez fog történni. Én ezeket a helyeket én nem láttam. Aztán lehet, hogy van, én nem kérdeztem meg, mert nem volt rá szükségünk, csak kíváncsi voltam. Szóval igazság szerint egy a strandról negatívumot nem nagyon tudok mondani. Sokan voltak aránylag, bár ez ugye utószezon és iskola kezdés után vagyunk, rengeteg minden zárva volt a zöldséges, zárva volt 3 büféből 1,
Mik voltak még ott? Volt olyan fánkos, fagylattozó, lángosos, ezek mind zárva voltak, úgyhogy kajálni így szeptember 1-től 2 helyen tudsz, egyik jobb, a másik ettől kicsit rosszabb, és nem mondom, hogy melyik, senkinek nem akarok nyilván rosszat, de nyilván mind a kettőről volt vélemény. Vasárnap viszont szeptember 1-től az egyetlen nagyobb bolt, a Coop áruháza zárva tart. Én nagyon meglepődtem, mikor mentem ki reggel ásványvízért, és nem tudtam venni, a Coopban ugyanis ugye zárva volt, aztán átmentem egy másikba, ami a Mártírok út legelején lévő família vagy családi ABC, nem tudom mi a neve, ő is zárva volt, és akkor végül is a Trafik, ami ugye nyitva volt még, a dohánybolt, ott tudtam venni ásványvizet, de mint később megtudtam, a strandtól nem messze, nagyon régen jártunk is oda vásárolni, a Munkácsi utcának a útnak az elején van egy kis családi ABC, az vasárnap is nyitva tart. Úgyhogy ott tulajdonképpen ennyi, az árak teljesen barátságosak, a kempingért 18 000 forintot fizettünk 2 éjszakáért, ami 2 felnőtt lakóautóhely, illetve áramdíj, és természetesen az IFA, ami ugye benne volt, bármit, hogy nem IFA-val mentünk, hanem ugye az idegenforgalmi adóról beszélek, bár IFA-val is elmennék, azért Platonot elmennék biztos. Nyilván egy Balatonhoz képest lényegesen olcsóbb, a Balatonon az Aranypart kempingben voltunk, ugye YouTube-on van is fönt egy videó róla, ott is két éjszakát voltunk, ugye? Ugyanígy, aha. Ugyanígy 2 éjszakát voltunk. És a duplájáért. Hát 39, nem tudom. 36 000, mit tudom. Na, szóval durván 36 000 forintot fizettünk, jó, nyilván az Balaton, de nem tudott többet adni a kemping, mint egy ilyen Jászent Andrássy kemping igazság szerint. Oké, persze ott van a Balaton, ami gyönyörű, viszont nagyon zsúfolt volt a kemping, iszonyatosan zsúfolt volt, ott tényleg nem lehet, na most ott sokáig húzni lúbört biztosan nem fogod, mert már például mi álltunk, hát a hátunk mögött a cseh gyerekek, azok már vonyíkoltak reggelről, meg annyit köhögtek, hogy az borzasztó, nem tudom, hogy ez a dohányoztak, azok a gyerekek, vagy nem tudom, vagy ha dohányoztak, akkor miért Isten szívtak, mert én nem köhögtem így, amikor még napi 2 doboz Marlbolót elpefékeltem, és az mind reggel 7-kor. Szóval azért ott nem nagyon tudtál pihenni, az árvaszúnyogokról Balatonon ne beszélgessünk, mert beszélgettünk velük eleget, rengeteget megzabáltunk, konkrétan jól lakva ébredtünk föl, annyit belélegeztünk éjszaka, na de minden, nem is a Balatonról akarok beszélni, szóval lényegesen olcsóbb, nem ad ez a vidéki kemping sem ad abszolút kevesebbet, nagyon kedvesek voltak a recepción a hölgyek, nagyon rendesek voltak a kempingezők, németek, hollandokkal találkoztunk, ha napi 10-szer találkoztunk velük, akkor napi 10-szer köszöntek, integettek, de ezt nyilván ti kempingezők ezt nagyon jól ismeritek, hogy ők ugye kedvesek. Úgyhogy tulajdonképpen ennyi, más negatívumot nem tudnék mondani, ha akarnék se. A termálvíz az ugyanolyan, mint régen volt, bár szerintem nincs 38 fokos, ahogy írták, legalábbis nekem. Én kibírtam benne fél órát, régen nem bírtam ki 10 percnél többet, gyerekként sem. Állandóan ki kellett jönnöm, mert szétfőttem. Most azért ez teljesen tart. A Tószó-medencébe most nem mentem be, megnéztem, gyönyörű, szép tiszta volt neki a vize. Nem tudom, milyen időközönként szokták leengedni a vizet, a termálvizet azt talán pont akkor engedték le, amikor megérkeztünk. Igaz, péntek este leengedték, és akkor szombat reggelre ott már ugye megint egy friss meleg víz volt. Nem tudom, milyen időközönként engedik le egyébként, de tisztaságban a strandon is. Jó, persze ott vannak a régi épületek, amik már a 80-as években is nagyon hulladékok voltak. Van 1-2 még, nyilván kis pénzre lenne ott szükség, hogy ezeket mind felújítsák, vagy legalábbis elbontsák, de ezeket nem kell figyelembe venni, szerintem az ember menjen oda, érezze jó magát, nyalja a fagyit, ugráljon a vízbe, beszélgessen egy jót, és találkoztunk jó ismerősökkel. Na hát tulajdonképpen ennyit szerettünk volna elmondani. Réka nem nagyon mutatkozik, mert ő már pizsamában van, a bugyiba meg egy felsőbe, ami, ha jól látom, ezt 6 éves korában kaphat ezt a felsőt, ami rajta van. Na, hát akkor sziasztok! Remélem, hogy tetszett ez a videó is. Lájkoljatok, kövessetek, értesítést kapcsoljátok be. Nektek ez nem tart sem eddig, nekünk viszont nagyon-nagyon sokat jelent. Sziasztok!